Sziasztok, Anzsi vagyok! Mivel holnap anyák napja, lepjük meg édesanyáinkat, nagymamáinkat egy nagyon finom süteménnyel. Ehhez szeretnék most nektek egy kis segítséget nyújtani, vagyis mutatni, hogy hogyan lehet egy nagyon finom muffint készíteni a mamáknak és az édesanyáknak. Tartsatok velem! Tehát ez az anyáknapi muffinhoz így elsőre sok dolog kell, de amúgy, ha belegondolunk, nem lesz olyan sok. Először is 350 g liszt, egy csipet só, egy evőkanál házi vaníliás cukor, másfél kis kanál sütőpor, 10 deka cukor, 2 tojás, 120 g olvasztott vaj, szóval ezt majd meg kell még olvasztanom, 240 ml tej. A tészta másik része egy piros szív lesz a muffin közepén. Ugyanezt a muffin tésztát fogom használni, csak az 1/3-át, szóval 115 g liszt, egy fél kanál sütőpor, 30 g cukor, 60 ml tej, egy pici só, egy tojás, 4 deka vaj, egy fél kis kanál házi vaníliás cukor, és mivel a szív piros lesz a közepén, piros ételfesték, én ajánlom nektek a gél állagút, ez nem nagyon fog változtatni a tésztánk állagán. Ezen kívül csoki szíveket fogok készíteni, ehhez 5 deka csokit fogok felolvasztani, a tetejére pedig egy vajas krém fog kerülni, ehhez kelleni fog 150 g szobahőmérsékletű vaj, 340 g cukor és 3-4 evőkanál tej. Kezdjünk is hozzá a muffinunkhoz. Ami mindenképp kell ehhez a muffinhoz, az egy muffin forma. Nekem egy ilyen jó nagy muffin formám van, és egy szív alakú kiszugró, ami belefér a muffin formába. A csokival fogjuk kezdeni, mivel annak meg kell dermednie, mire az egésszel végzünk. Úgyhogy én, ha fogtam ezt a szív kiszúrót, és felrajzoltam 6 darabot egy fehér papírra. Ezt fogjuk használni sablonként, úgyhogy most felolvasztom a csokit. Ha nem tudjátok, hogyan kell ide kattintva, megtalálhatjátok. Megvan a csoki, én belöntöttem egy jó erős zacskóba. Most nézzük a sablont. Van alatta egy kisebb tepsi, azon van a papír, és erre rácsiptetem a sütőpapírt, és erre fogom rányomni a szíveket. Vágok a csokira egy icipici lyukat, és akkor jöhet is a szív formázása. Egyszerűen csak körbehúzom a sablonon, aztán pedig ki fogom tölteni. Ezt egy vajas kiskanállal szépen egyenesebbre lehet húzni, hogyha nem tetszik annyira, amit csináltatok, meg lehet igazgatni, de a lényeg az, hogy mindenképpen vagy olajos, vagy vajas legyen a kiskanál hátulja. Hogyha megigazgattuk, akkor mehet be a hűtőbe, amíg el nem készül a teljes muffin. Következő lépés az a piros muffin tészta elkészítése. De azért mondtam egy tojást, ugye az eredeti tésztához 2 kell, mert ugye ennek csak a 60%-ára lesz szükség. Meg fogom mutatni, hogy ezt hogy tudjuk kimérni. De először is egy tálban összekeverjük a lisztet, a sót, a cukrot, a vaníliás cukrot és a sütőport. Ha összekevertem, akkor felolvasztom a vajat. A vaj felmelegedése után a tojást azt összekeverjük. És ha ez megvan, belöntjük egy másik tálba, úgy kb. A 60%-át, így szemre elég lesz kimérni a tejet és a vajat. Ezt összekeverjük, és a sütőt előmelegítettem 170 fokra, és előkészítettem egy ilyen lapos tepsit. Most, ha ennél laposabb tepsitek van, ez olyan 1,5 centi magas, az sem baj, azt is lehet használni, maximum 2-szer annyi szívet fogtok kiszúrni, és akkor egymás mellé fogjátok belerakni. Ha pedig ettől magasabb tepsitek van, az sem baj, hogyha belefér a muffin tartótokba. Na, tehát ha összekevertük a tojást, akkor belöntjük a lisztes keveréket.
Ha ezt kikevertük, jöhet bele az ételfesték. Ha ez megvan, akkor mehet bele a tepsibe. Nem muszáj, hogy az egész tepsit kitöltse. A lényeg, hogy a 6 darab kiválasztott méretű szívet ki lehessen szúrni belőle. De azért, ha lehet, akkor egyengessük el, hogy a magassága az egyenlő legyen. Ezt körülbelül egy 10-15 perc alatt készre sütjük. Készen van a rózsaszín rész, félretesszük hűlni. Amíg ez hűl, elkészítjük a muffin tésztát. Ugyanúgy fogjuk elkészíteni, száraz anyagok egyik tálba, nedves anyagok a másik tálba. Ha pedig kikevertük, összekeverjük a kettőt. Ezt most tegyük félre, és vegyük el a rózsaszín tésztát, ami már kisült. Szaggassunk ki belőle szíveket. Ha megvannak a szívek, akkor vegyük elő a muffinformát, és töltsük meg őket félig. Rázogassuk is meg, hogy egyenlő legyen a tetején a tészta. Most pedig, függően attól, hogy milyen vastag lett a szívecskénk, kettőt összefogunk, és beletesszük a közepébe. Teljesen lenyomom az aljára, és mindegyiket így fogom megcsinálni. Próbáljuk meg középre helyezni az összes szívet. Ha megvagytok azzal, hogy belehelyezitek, akkor valamilyen képpen jelöljétek meg, hogy hova, vagy milyen irányba raktátok. Most ugye könnyű megjegyezni, mert hosszában vannak a szívek, hogyha esetleg fel akarjátok vágni, megmutatni, hogy milyen a közep, akkor tudjátok, hogy hol kell ketté vágni a muffint. Na most, ha ez megvan, akkor kanalazzuk rá annyi óvatosan, annyi muffin tésztát, hogy ellepje a szíveket. Azért kell óvatosan, hogy a szívek egyenesben maradjanak, és én most is kicsit megütögetem, és 180 fokon fogom sütni 35-40 percig ezeket a muffinokat. Ha megsültek és nagyjából kihűltek, akkor kivesszük őket a muffin formából, hogy rendesen ki tudjanak hűlni. Addig nem tudjuk rátenni a díszítőkrémet, amíg nem hűlt ki teljesen. Ha a muffinok kihűltek, akkor jöhet a tetejére a krém. Először is a vajat egy kevés cukorral kihabosítjuk. Nem adjuk hozzá egyből az összeset, körülbelül 3-szorra adjuk hozzá, úgyhogy a cukor 1/3-ával elkezdjük kihabosítani. Ha szépen kifehéredett, akkor láthatjátok ti is, hogy kicsit még tömör állagú, ehhez adok egy evőkanál tejet. Elkeverem, és meglátjuk, hogy milyen állagot kapunk. Akkor jó, ha elég puha, de megtartja az alakját, mint itt most láthatjátok is. Úgyhogy ez kész van, beletöltöm habzsákba. Hogyha nem figyeltetek arra, hogy hogyan vettétek ki ugye a szívekre vonatkozóan, akkor egy recés késsel vágjátok le egy picit a tetejét, meg egyébként is, hogyha így sült meg egyenetlenül, akkor azt szépen le lehet vágni. Például így erre gondolok. A teteje az nem baj, hogy ilyen, mert a krém úgyis el fogja takarni. Ebben most itt pont látszik, hogy ez a szív, ez így áll, úgyhogy nyomhatjuk is rá a krémet. Hogyha rányomtátok a krémet, és biztosak akartok lenni abban, hogy keresztben legyen felvágva, vagy látszódjon a közepe, akkor már most tegyétek rá a díszítést. Itt van a csoki szív, és a másik oldalára én teszek egy málnát is. Ezen kívül megszórhatjuk díszítő cukorral, vagy bármivel, amivel szeretnétek még szebbé varázsolni. Készítsük el a többit is így.
elkészültem a muffinnal, ez így néz ki. Szerintem ez így nagyon-nagyon szép, és fel is vágtam egyet, mint hogy láthattátok a képen, és itt van benne a szívalak is, ugye nagyon szépen látszik. Nyilván, hogyha ugye vastagabb szívet készítetek, akkor nem kell ugye kettőt egymás mellé rakni, hanem egyet állítotok bele, de mint láthatjátok, így is meg lehet oldani, és szépen mutat a fehér tésztában a piros szív. Remélem tetszett a videóm, ha igen, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, és boldog anyák napját kívánok minden anyukának és nagyszülőnek. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, sziasztok!